Megy a faszom föl! Lelőttök? Ez az voltak számunkra valamire. Na, Mentek? ugorj rá, úgy lesz fasza. Mentek? Hasonló. Hasra ugorj rá, aztán mint a szánkoznál! Kicsit a kórházi kezelésre. Hason fáj előtte. Nehogy. Lök! De így oldalra lök, hogy neki baszodjon a lépcsőnek. Így a meccsen, akkor jó. Hát hány a pixel ez a mocsok, mert alig látom, hogy mi a fasz lett. Hogy jön rátra? Fölvettem a szereplőt! Gyere, az utolsó videót! Ez az utolsó! Gyere! Mindjárt 2012-re nem. Baj, nehogy valami baj legyen ám. Akkor inkább ne! Na már felül. Max ugyanaz lesz, mint az előbb, csuklófájdalom, de max tudok ráftörni. Gyorsan szállj ki mögül! Hova? Freddy! A Rami meg a Viki. Meg a Sikák. Vajás, most melyiket? Jó, már! Jó! De! Azt hittem, te térded, bazd. Baleset veszélyes, te hülye! Ez baleset veszélyes, kibaszottul! Kitfullak, gyere, kitfullak.